Hát eljött ez a nap is, indulok a World of Caféra, megiszom még ezt a kávét, és utána ülök az autóba, és fönt a BMW-n találkozunk. A kávévilág színejelve most Budapestre érkezett, és mi is megérkezünk ide végre a World of Caféra, és szétnézünk a standok között, hogy mik is vannak itt. Hát azt tudnotok kell, hogy én már tulajdonképpen 2 napja itt vagyok, ez most itt a 3. nap, amikor ismételten megérkezem, úgyhogy elég jól ismerem a terepet, de hát eddig én is csak ismerkedtem, és most van az, amikor nektek is megmutatom, hogy pontosan mik vannak. 2 hatalmas nagy teremben zajlanak az események. Ugye dupla esemény van, egyrészt van egy kiállítás, másrészt a barista világbajnokság bizonyos eseményei is itt zajlanak. Tulajdonképpen, ha körülnézünk, akkor láthatjátok, hogy mi az, ami itt van. Kávé pörkölő eszközök, kávégépek, kávépörkölők, termőterületek, millió-millióféle klassz dolog, és rögtön, hogyha itt megfordulok, mögöttem akár egy ismert embert is lehet látni, mindjárt ráközelítek. Természetesen, aki a 3 nap alatt nyitott szemmel járt, sok más ismert kávés arccal is találkozhatott. A standok közt sétálva megismerkedhettünk a víztisztítás legújabb vívmányaival, és különböző filtereszközöket is szemügyre vehettünk, az automatától kezdve egészen a mobil eszközökig, amiket akár egy kirándulásra is magunkkal vihetünk. Annak sem kellett csalódni, aki a kávégépek miatt jött ki a kiállításra, hisz rengeteg márkának megtalálhatók voltak itt a csúcsmodelljei, akár ki is lehetett őket próbálni, vagy a velük készült kávékat megkóstolni. Klasszikus és újszerű megoldásokkal is találkozhattunk. Ez például itt nem egy erősítő, hanem egy pultba beépíthető kávégép, amit többek közt kis pultfelülettel rendelkező kávézók részére is ajánlanak. Azt is megtudtuk, hogy kávét többféleképpen is lehet őrölni, például egy ilyen új fejlesztésű mazzerőrlővel, vagy egy teljesen manuális módon, ahogy ez az úriember teszi. Nézzétek csak! Egy ilyen kiállítás arra is jó, hogy előrejelzi az új trendeket, ami a jelek szerint nem más lesz, mint az otthoni kávépörkölés. A gyártók többféle eszközzel készülnek az igények kielégítésére, a tablettel vezéreltől odáig, amivel egy serpenyőben, mint annak idején nagyszüleink, mi magunk teljesen manuálisan tudjuk pörkölni a kávét otthon. Sokak kedvenc helyszínei azok a standok voltak, ahol kávékat lehetett kóstolni. Ilyen volt például a Brewbar, ahol a világ minden részéről ide sereglett pörkölők, olyan különleges kávét kóstolhattuk meg, amit egyébként a hétköznapokban, mondjuk ki, szinte esélytelen lenne. Nekünk magyaroknak külön öröm volt látni azt, hogy a sok nemzetközi pörkölők között azért feltűntek olyan magyarok is, akiknek bizony a kávéik a világpiacon is versenyképes minőséget képviselnek.
kávé mellett van egy igazi különlegesség is. Itt mögöttem ezt a nitróval készített kávét csapolják. Tulajdonképpen, ha megnézzük, egy sörcsapból. Igazán kellemes íze van, tehát hozza ezt a cold drippes, nagyon finom hűsítő ízvilágot, egy ilyen csokoládés, enyhés, gyümölcsös ízzel, és a nitró igazán sokat dob rajta, olyan, mint hogyha az ember egy barna sört tudna egy ránézésre. Aki egy szimpla kávé kóstolásnál többre vágyott, az a rendezvény ideje alatt szervezett kávékappingokon vehetett részt. Az, hogy Budapesten rendezték meg a Bird of Cafét, sokunknak kiváló lehetőséget biztosított arra, hogy együtt szurkolhassunk a magyar versenyzőknek a barista világbajnokságon. Összegezve a 3 nap élményeit, azokkal, akik kilátogattak a rendezvényre, egyben biztosan egyetértünk, azért el tudnánk viselni, ha minden évben lenne 3 ilyen nap, itt Magyarországon, Budapesten.